Sziasztok, Vigarnod vagyok, és ez ismét a Mix Factor TV. Kicsit vidám a hangulat itt a stúdióban, de azt gondolom, hogy annál izgalmasabb témában fogok ma érkezni hozzátok, hiszen egy óriási kord basszusgitár tesztet hoztam ma nektek. Viszonylag sok időt töltöttem nyomozással, hogy utána járjak, hogy milyen basszusgitár tesztek vannak egyáltalán a YouTube-on, és erről az oldalról próbáltam megközelíteni ezt a videót. Ha én vevő lennék, akkor hogyan akarnám ezeket a basszusgitárokat látni, hallani, és hogyan tudnám a legegyszerűbben eldönteni, hogy melyik az, amelyik számomra a legkedvesebb. Vágjunk is bele! Kordbasszusgitár teszt, a nagy kordbasszusgitár teszt. Egészen pontosan 6 különböző basszusgitárt fogunk ma górcső alá venni. A dolog érdekessége az, hogy van olyan basszusgitár, ami csavarra pontosan megegyezik egymással, csak és kizárólag a szín a különbség a két basszusgitár között, és nagyon érdekes tényleg, hogy csak és kizárólag a színnek kellene különböznie, és ennek ellenére azért hallhatóan más a két basszusgitár hangja. Továbbá van nálam 4 húros és 5 húros is, és ez is nagyon érdekes, hogy igen, a szín is különbözik, de itt talán a 2 basszusgitár közötti különbséget mégiscsak az okozza, hogy 4 húros és 5 húros basszusgitárnál nyilván az egyiknél nagyobb a hangszedő, másiknál kisebb a hangszedő, kevesebb tekercs, több menetszám, nem is tudom pontosan, a fizikai részéhez nem igazán értek, de hát egy 5 húros basszusgitár az több fa, vastagabb nyak, szélesebb test, úgyhogy valahol logikus is, hogy más hangja legyen a basszusgitárnak, de ebbe például kevesen gondolnak bele, hogy egy 4 és egy 5 húros basszusgitár között, még hogyha szériában meg is egyeznek, vagy típusban megegyeznek, akkor mégiscsak lehet hangbeli eltérés. Készítettem egy picike zenei aláfestést, hogy mégse a basszusgitár tiszta hangját, vagy natúr hangját, vagy a kíséret nélküli hangját hallgassuk meg szólóba, hanem valami zenei köntösbe hallgassuk meg ezeket a basszusgitárokat. Miszerint mindegyik basszusgitárhoz írtam egy közepesen nehéz, közepesen egyszerű slap basszus témát, illetve egy kis zenei aláfestést, és úgy fogjátok hallani, becseptörözve gyönyörűen ezt a YouTube videót, hogy kapcsolgatni is tudjátok, hogy mikor melyik basszusgitárt halljátok, de végig tudjátok hallgatni az összes basszusgitárt ugyanazzal a slap témával. Majd az összes basszusgitárt ugyanazzal az ujjal játszott témával meg tudjátok hallgatni, mindkét hangszedő fog szólni, illetőleg harmadik etapban pedig meg tudjátok hallgatni mind a 6 basszusgitárt, nem teljesen 100%-ig csak a hátsó hangszedő, hanem egy ilyen 70-30 arányba elbillentve a hátsó hangszedő irányába, ugyanazt a témát kicsit ilyen jackósabb a basszus sound. Kifejezetten kihagytam most a pengetővel játszott rokkos dolgokat, de ez azért van, és azért tartom ezt fontosnak elmondani, mert egyik basszusgitár hangjával se csináltam semmit. Tehát egy minimális korrekciós EQ-n, egy minimális light kompresszión kívül azért, hogy mégiscsak YouTube-on keresztül egy tömörebb hangot halljatok, ezen kívül az ég egyatt a világon semmi más nem történt a hangukkal, ezeket a fájlokat fogjátok hallgatni, és hogy miért nem játszottam pengetőbe? Hát azért, mert azt gondolom, hogy akkor azért viszont radikálisabban bele kellett volna avatkozni a basszusgitárok hangjába, kellett volna egy ilyen ampeges gitárerősítő szimuláció, és akkor ott már torzítson, meg bilisüljen, meg röffenjen, meg minden. Azt gondoltam, hogy az már egy csinált hang. Ez esetben most a teljesen natúr hangját fogjátok minden basszusgitárnak hallani. Fontos, hogy minden basszusgitár hangjával ugyanaz a processzálás van megcsinálva, szép magyarul. Tehát ha ti bedugjátok otthon ezeket a basszusgitárokat ugyanígy egymás után, akkor ugyanez a tonális eltérés, ez meg fog történni. Össze van húzogatva mindegyiknek a hangereje, tehát nagyjából ugyanazzal a hangerővel és ugyanazzal a hangszínnel igyekeztem nektek a basszusgitárokat bemutatni. Remélem, hogy segíteni fog nektek ez az egész videó. Külön köszönetet szeretnék mondani Kaposvári Gábornak, aki nélkül ez a Forte Music zászlajával a kezében nem jöhetett volna létre, úgyhogy ezúton is köszönöm neki, és remélem, hogy
a videó után Irányi Forte Music oldala, és megrendelitek ezeket a basszusgitárokat. Nekem nagyon fontos volt az, hogy egy olyan videót csináljak, ahol tényleg ugyanazt a témát, ugyanannak az embernek a kezéből, ugyanabból a stúdió környezetből tudjátok meghallgatni, ugyanazt játsza, stb. Szerintem így lehet objektíven összehasonlítani 6 basszusgitár hangját. Jó szórakozást!
Baromi érdekes, nem? Tehát, hogy tényleg az van, hogy bizonyos esetekben csak a szín volt a különbség, bizonyos esetekben az, hogy 4 vagy 5 húr, óriási különbségeket tudnak ezek okozni, nem a szín, de óriási különbséget tud okozni egy 4 és 5 húros gitár közötti famennyiség és elektronika, hangszedő méret, stb. Különbség. Úgyhogy nagyon tanulságos szerintem ez a videó. Még egyszer, hogyha elnyerte tetszésetek ez a videó, akkor egyrészt nyomjatok egy lájkot, 2, kérlek titeket iratkozzatok fel, minden ilyet most el kellene mondanom, de a videó közben szépen ki volt írogatva, nem vagyok túl jó youtuber, de kérlek, hogy nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, illetőleg rendeljétek meg ezeket a basszusgitárokat, ha elnyerte tetszéseteket, de tudomásom szerint azért az ország túlnyomó részén és a legjobb hangszerboltokban ezek a hangszerek ott vannak. Úgyhogy menjetek, próbáljátok ki ti is ezeket a gitárokat, hogyha úgy érzitek, hogy további tesztelésre van szükségetek, és buzdítalak is titeket erre, hiszen nyilván fontos az, hogy a kézben hogy szól egy-egy ilyen hangszer. Én remélem, hogy ez a kis videó jó kis viszonyítási alap azért, hogy egyáltalán a karakterek között eligazodjatok, és remélem, hogy hasznos volt számotokra ez az egész. Jó zenélést, jó mixinget, szevasztok!